Sziasztok! Napsütésben gazdag tavaszi szép napot kívánok nektek. Hát eljött a tavasz, március 1-je van, azaz villanyóra leolvasás. Most jelenleg dél elmúlt. Mindjárt mondom pontosan mennyi az idő. 12 óra 50 van pontosan. Ugye itt már kezd a keleti panelstring elmászni, szóval nem teljesen optimális a dőlészög, de alapjáraton sem. Itt most jelenleg 1,65 kW teljesítmény jön le a panelekről, és fogyasztunk is azért rendesen, mert szép feleségem, hát neki állt mostni, szárítógépezni, mint láthatjátok, közel 1 kV és 1 kW a teljesítmény, amit kiveszünk ugye a napelemből. Itt viszont érdekesség, amit én észrevettem, hogyha induktív és óhmikus fogyasztót egyszerre használsz, akkor a kilovolt ampere és a kilowatt is ugyanannyi környékén mozog. Hogyha csak induktív fogyasztót használsz, akkor a volt ampered az jóval nagyobb lesz, mint a watt fogyasztásod. Na de, most jelenleg a klímánk megy erről, mint láthatjátok, hát ilyen 600 wattos fogyasztás van. Átraktam oda, már működik ez az inverter is, és a kis watt cycle töltésvezérlőnkre ráraktam egy pár panelt, a amorf panelek kerültek rá, eddig 107 wattóra, amit letermeltünk, ugye 2 amperrel tölti az akkumulátort, de ezt mindjárt meg is nézzük. A panelekről, meg mindjárt mondom, nem tudom, hogy látni fogom-e. Hát igen, azt nem látni, hogy mennyi jön le a panelekről, annyi van, hogy mennyit tölt az akkumulátorba. Na de innen akkor lejön, mint láthatjátok, 1,64 kW, és a keleti stringről szokás szerint hát a közeli 1000 watt jön le. Ennyit termelünk, ez nagyon jó, és akkor mérjünk egyet lakatfogóval, hogy hol mennyi jön le pontosan. Na de akkor mérjünk a lakatfogóval, hogy honnan mennyi jön le. Innen közel 1 ampere, ő a watt cycle. Őt belakom a leírásba, hogyha venni szeretnél ilyen töltésvezérlőt, akkor bírsz rendelni. Nekem nagyon tetszik, és közel 2 amperrel megyünk az akkumulátorba. És mindjárt meg is nézzük. Ugye ott van 2 amper. Hát igen, itt ez valamivel kevesebbet mutat. De akkor nézzük meg a keleti lapos fekvést. Innen hát 6,6 ampere, amivel lejövünk. És itt van a keleti, hát itt azért nagyobb amperek szaladgálnak, mert kisebb a feszültség. Itt 20 amperrel jövünk le, és töltődünk. No, de ugye megmutatom az amorf paneleket, itt vannak kint egyből. Na hát őket csak ide ledobtam. Egyelőre itt vannak, majd fölkerülnek ide valahova a kéményhez. Hát ide fölülre, hogyha kész leszek, fölteszem őket. Na de, akkor nézzük a villanyórát. 2300-at írtam föl még reggel, hogy annyi volt az elhasznált, és itten meg 2,7 kWh van fölírva, mert már azóta használtam el, én a reggelit néztem. És akkor nézzük meg, hogy mennyi lett összesen ebben a hónapban. Na hát, ahhoz képest a február az nagyon borús volt. Itt az utolsó 3 nap februárban, ami nagyon jól termelt. Ugye az EOS-on a 145 kWh, amit elhasználtam belőle, a Dagstrom mérőjéről pedig 2 kWh, azaz 147 kWh lett februárban.
ami hát 75 forinttal számolva azért 11.025 forint. Ez már nem rossz, hát várom a márciust, hogy hát ha meg lesz a 300, és jó időnk lesz. Na hát ugye itt vannak a panelek, őt még mindig nem raktam át kell raknom, így süti őket a nap, és ott vannak a keletiek. Hát azt kell mondanom, hogy nagyon jó a termelésünk, így ilyen időben. Hát az egész február ilyen lett volna, nagyon örültem volna, mert akkor szerintem a 300 meg lett volna. Hát a hókot, rómathelyeket nem most már, nem lesz rá szükség, ha minden igaz. De ki tudja, hát az időjárás néha megviccel minket. Na de, egy kis reklámot is beleteszek. Ugye a Wattcycle től vásároltam ezt a töltésvezérlőt, de a csatornát hát főtámogatóként lehet mondani, a Hakari Battery finanszírozza bővítés szempontjából. Ha érdekel, EVE MB31-es cella, merem bátran ajánlani őket. Ez a pakkom EVE MB31, ő Kettle 314-es, és épül egy MB56-os pakk is, hát 4 darab cellát még meg kell vásárolnom. Ide kirakom az elérhetőségét a Hakari Batterynek. Ha érdekelnek cellák, nézd meg, szerintem nagyon jó árban árulják őket, és kuponkód is van, az ha beírod a Lightman, ugye a Lightman 87 a csatorna neve, akkor hát több mint 5%, talán 7% kedvezmény van, de ez a kedvezmény ugye mondhatom, az alapkedvezmények felett is érvényesíthető, ha jól néztem a múltkor. Na de nézzünk egy kis albedo hatást a 200 wattos panelekkel. Ugye ezeket a panelt már mutattam a múltkor, de hát borús időbe, és akkor megmérjük, hogy optimálisan hogy lehetne jobb hatást elérni. Akkor nézzünk a 200 wattos panelekről egy kis tesztet, hogy a környezeti hatás mennyire növeli a teljesítményt. Ugye most jelenleg, mint láthatjátok, 148 watt jön le ezekről a panelekről. Így nézünk ki. Hát mondhatni majdnem szembesüti őket a nap. 147, és akkor ilyen fóliát, vagy papírlapot végül is, ilyen fényes papírlapot elé teszünk. Egyből hát 7 watt plusz teljesítményünk van, annyival, hogy elé tettem. Szóval egy sötét, mondhatni közeg visszaveszi a panel teljesítményét. Ugye innen visszatükröződik a fény a panelre, végül is itt növeljük az albedóját, a albedo hatásfokát a paneleknek. Ugye a visszatükröződés által nyerünk egy pár wattot. Szóval nem mindegy az, hogy milyen környezetben vannak a panelek. Na most ide teszek mellé, megkérem a segítségemet, kis fiacskámat, hogy videózza le a készüléket, hogy mellé teszem azt a lapot. Te leszel az operatőr? Nem tudom. Nem tudod? Én tudom. Te. Na tessék. Úgy, hogy látszódjon, Medi. Odaállok. Gyere közelebb, oda szembe. Oda. Medi, oda. Oda. Így. Menj rá a készülékre. 154 wattocska jön le. Na most, ide teszem a készüléket, és ide teszem a papírlapot, ami tükröződik, de lefele, a panelfutás. Mutatom csak. Na mindjárt jön egy mérés, 157,4. Szóval lehet mondani, azért pár wattot tudunk nyerni azzal, hogy a környezet milyen színű, szóval nem sötét, akkor így nyerünk vele egy csomó wattot. Most 151,
Így most ide tettem ezt a papírlapot. Megint. És mindjárt jön egy mérés, 154. 155. Hát igen, azért sokat számít. Na hát elvettem innen végül is a tükröződő lapot. Egyből 145,3 wattunk van. 146,2. Azért érezhető egy kis különbség. Az a baj, hogy ezt végül is nem lehet kivitelezni, hogy ilyen papírlapot elé teszünk, vagy bármi egyéb tükröződő anyagot. Ha tükröt tenni elé, valamennyi hatásfoknövelés lenne, csak az a baj, hogy itt a cellák, ugye mivel több fény megy rá, jóval több fény a tükörnél, akkor túlmelegednek a cellák. Többet fog neked termelni. Ugye körülbelül ilyen 50% fényhatás éri őket, hogyha tükör lenne ott előtte, de abból talán 25-30%-át tudná hasznosítani, így alapjáraton 1000 watt per négyzetméter a paneleknek a sugárzása, amit el tudnak nyelni, ami nem rossz. Ha tükröt elé teszünk, olyan 1500, de hát az a baj, hogy nyáron az bőven 90 fok fölé tud melegedni olyankor a cella, ott meg már degradálódik. Ugye a panel hamarabb tönkre fog menni. Na hát még annyit azért hozzátennék, ugye a napnak a watt per négyzetméter besugárzása olyan 1400 watt per négyzetméter alapjáraton. És ugye a paneleken van veszteség, és így jön ki ez a 1000 watt per négyzetméter, amit mondanak. Ugye a régebbi panelek mondhatni tudják az 1000 watt per négyzetmétert, az újak még többet is, főleg, hogyha bifokális. Ott nem mindegy, hogy alulra milyen a talajnak a színe. Ott lehet mondani, egy fehér felülettel akár 10-15-20%-ot is tudunk nyerni, hogyha állványon van. De ha viszont tetőre teszed, mint nálam, ugye itt nem tud alámenni a fény, nem tudja visszaverni. Itt a pala az végül is elnyeli azt a fényt, ami oda megy. Na, berakok egy ilyet is, megnézzük. Ugye itt, mint láthatjátok, 8000 volt a cellák közötti feszültség különbség, ő az IVMB 31-es cellapak. Akkor nézzük a Kettle-t, ami 0,5 ezred volt a különbség. Ugye itt, mint láthatjátok, a feszültség különbség az van, mert a Kettle az 27,12, míg az IVMB 31 az 26,78. Na hát ez abból adódik, hogy ugye nem egyszerre lettek rápakolva. Na de szóval, mint láthatjátok, az a 233 ampere-óra az az Eve MB31-nél nem valós. Még nem egyenlítődött ki. Teljesen olyan 200 ampere-óra, ami benne van. Na de nézzük meg az applikációt. Itt most 824 watt jön le. Hát, mint láthatjátok, ez a mai nap 9,36 kWh. Itt a nap végére ez a tegnapi 9,77 kWh. Itt 939, 944, 9, szóval itt az utolsó februárban 3 nap, 4 nap, az nagyon jó volt. Itt előtte meg, hát látható, hogy nagyon gyenge. Ugye itt a havi lebontás, így néztünk ki februári hónapban. Hát volt itt nagyon kevés termelés is a hónap elején. Ez van, de innentől beindultunk, szóval hát közel ez, amit monitorozok, itt 9 kWh lejön, plusz van a másik string, ahonnan ilyen 5-6 kWh lejön, hogyha innen 9. Szóval egyre jobb. Itt a havi, ugye a februárban erről a stringről 123 kWh jött le, ez nem teljes,
mert itt vannak veszteségek. Ugye az akkumulátort töltöm, kiveszek belőle, ez az, ami lejött a panelekről ténylegesen. Na hát, de beindult, ugyebár a tavasz, elkezdtük a tavaszi munkálatokat, majd jöhetek itt egyengetni a füvet, lehet mondani van rá gép. Ugye itt hátul volt a kutyakenel, azt én most szétszedtem, oda kerül egy szanyeszlé, amit építek, plusz egy tó, és leghátra még tervezek egy valpinit is csinálni, hát az időm meglátom, hogy engedi. Hogyha érdekel ilyen, akkor léci iratkozz fel, ha még nem vagy feliratkozva. Na, szóval, amit láthatjátok, lesz itt más is, amit beszeretnék mutatni, amit én fogok csinálni. A nézőknek általában mondhatni több mint a 60%-a nincs feliratkozva. Léci, iratkozz fel, neked csak egy gombnyomás itt lent, feliratkozol, lájkolod a videóimat, amivel mondhatni támogatod a csatornát és az elérhetést, mert az algoritmus jobban pörög, hogyha minél több feliratkozón van. Na, köszi, hogy megnézed a videóimat, sziasztok!